Sziasztok, Hentes Robi vagyok, Mosonmagyaróváron vagyok a Mosonmagyaróvár parkján, ahova meghívtak engem egy főzésre. A Mobil Training autós iskolától hadd mutassam be Mészáros Tibor és Marsalkó Tamás. Mai nap kikérésetekre megmutatom, hogyan kell a marhapörköltet úgy megfőzni, hogy lepörköljük és nem hagymás, paprikás alapon rakjuk fel. Köszönöm a türelmet, nézzétek a videómat! Na most el is kezdem a főzést, ugye megígértem videóban már, hogy be fogom mutatni élőbe, hogy hogyan pörkölöm le a húst a pörköltnek hagyományosan. Sokan kérdeztétek, hogy hogyan enged szaftot. A mai napon ezt be fogom mutatni. El is kezdtem a főzést, a pirítást már elkezdtem. Fél kiló szalonnát egyforma kockákra vágtam, közelítsünk rá egy picit, összevágtam. Most már kész is, arra vigyázni kell, hogy ne égessük túl, mert keserű lesz a szalonna, meg a zsír is. Úgyhogy most már ezt ki is vehetem. Most egy picit hagyom a zsírt, egy kicsit hagy hevüljön fel, nem kell neki 10 másodperc magától, és fogjuk a nyers húst, amit már összevágtunk, 10 kg marhalábszárból, azt szépen most belerakjuk. Arra kérlek meg, hogy ide ragd mellé, és akkor rakjuk bele. Beleraktuk. És most azt fogjuk csinálni, hogy teljesen leengedjük a bográcsot, hogy minél több hő érjen a tűz fölé, és addig fogjuk keverkedni, amíg a hús ki nem fehéredik, tehát meg nem pörkölődik, meg nem puhul. Ezt folyamatos kevergetés mellett körülbelül 20-25 percig addig, míg ki nem fehéredik minden. Ha sikerült lepörkölnöm a húst, körülbelül 30 perc alatt, nézzük meg, hogy milyen lett, és hogy mennyi levet engedett. A hús ennyi levet engedett, kicsit most lefűszerezem, a piros paprikát ilyenkor rakom rá, nem sokat, mert később óta nincs egy kicsit. Egy kicsit fekete bors. Ez egyelőre elég. Pici só. Fűszerből egyelőre csak a fele mennyiséget rakom bele, majd csak később pótolom rendesen, mikor már elkezd készíteni az egész. Ilyenkor hozzáöntöm az előre összevágott hagymát, az előre elkészített paradicsom, paprika és fokhagyma apróra vágva. Ezt most én jól összekeverem, és továbbra is lassú tűzön főzöm tovább, addig, míg a paprikából, a paradicsomból és a hagymából a lég ki nem fő. Itt vagyunk. Nézzük meg, mennyi lé lett a pörköltünkön, víz nélkül, saját szapja húsnak. Én ilyenkor még egy kis technikát bemutatok. A zsírnak a tetejébe egy picit beleszórom a paprikát, így, és így fogom 20 percig csak forgatással, keverés nélkül megvárom, míg a paprika belesötítenik, hogy még szebb színe legyen a pörköltnek. Nagyon szépen szeretném megköszönni a Mobil Training autós iskola tulajdonosának, Mészáros Tibornak, ősrégi barátomnak, Picinek, hogy ezen a rendezvényre meghívtak engem. Nézzük meg most közelebbről, hogyan készült ez 10 kg húsból, marhalábszárból a pörkölt húsunk, amihez 1 deci vizet nem adtunk. Úgyhogy próbáljátok ki otthon. Köszönöm, hogy megnéztétek azt a videót. Továbbra is szép napot mindenkinek!